Nyugtával dicsérd a NAV-ot. Egy podcast azoknak, akiket érdekelnek az adózással összefüggő hírek. Adószakmai és közéleti kérdésekről közérthetően. Néha viccesen, de leginkább lényegre törően. Boár György és Radnai Károly, valamint állandó beszélgetőtársuk Horváth Dániel 2 hetente összefoglalja, amit nem akarunk hallani, de mégis mindenkit foglalkoztat. Sziasztok, kedves hallgatók! Üdvözlünk titeket, ez itt a Nyugtával dicsérd a NAV-ot podcastunk, állandó szakértőink Radnai Károly. Sziasztok! És Boár György. Sziasztok! Én Horváth Dániel vagyok. Hát nagyon szép tavaszi délutánunk van, azt gondolom megjött a jó idő, végre valahára. Egészen hétvégéig. Egészen hétvégéig kiböjtöltük, úgyhogy érdemes a tavasszal a tavaszi adóhírekkel kell foglalkozni, és hát van is belőlük bőven. Ugye ilyenkor társaságok, magánszemélyek egyaránt bevallási lázban égnek, akár SZIA, akár iparűzési adó, vagy akár társasági adóról beszélünk, úgyhogy nem csoda, hogy nekünk is ma lesznek ezzel kapcsolatos híreink, de nem ezzel kezdünk, hanem azzal, hogy a SPÁR az Európai Bizottsághoz fordult a magyar kiskereskedelmi különadó miatt. Diszkriminatívnak tartja az élelmiszerlánc, többek között az áruk szabad mozgására vonatkozó uniós jogszabályt sértőnek is a kiskereskedelmi láncokra 2022. májusában kivetett különadót. A SPÁR szerint a kormány beavatkozása 90 millió euróval növelte a költségeiket, és ez 50 millió eurós veszteséget okozott. Egyszer ugye a SPÁR, meg nem csak a SPÁR, hanem sok más kiskereskedelmi lánc is ezt az ügyet már elvitte az Európai Bíróságra. Most kifejezetten a kiskeradóról beszélek, és ott ez az ügy el is hasalt. Annak ellenére, hogy elég sok gondot éreztek a diszkriminatív jellege miatt szakértők az adóval kapcsolatban, az Európai Bíróság az úgy ítélte meg, hogy ez az uniós direktívával összhangban van. Nem ismerjük a beadványt, vagy én legalábbis nem ismerem a beadványt, nem tudom, szerintem nem került publikálásra belőle semmi, és ugye most nem az Európai Bírósághoz, hanem az Európai Bizottsághoz mentek el. Próbálva politikai korrekt maradni, ezt inkább panaszkodásnak érzem, és inkább politikai nyomásgyakorlásnak érzem, mint hogy valóban ilyen szakmai álláspontnak, mert hogy az Európai Bizottsághoz, ha valaki elmegy, akkor állásfoglalást kérhet, esetleg lobbizhat, hogy a bizottság készítsen olyan jogszabálytervezeteket, amit aztán utána majd az Európai Parlament megszavazhat, de hogy az Európai Bizottság milyen hatáskörben és hogyan tudna eljárni ezzel azon kívül, hogy más ügyekben esetleg megnehezíti a magyar kormány életét, azt nem teljesen látom át. Tehát, hogy ez egy ilyen félig szakmai történet csak, azzal, hogy egyébként meg a tények alapján azért valóban nagyon szépen kijön a számokból, hogy mi volt előtte, meg mi lett utána, és hogy itt iparágszerűen nehezedett meg és ugye ezt lehet hasonlítani egyébként más kelet-európai piacokkal is, tehát hogy nem arról szól a dolog, hogy most ne Ausztriával hasonlítsuk feltétlenül össze, de hogy mi van mondjuk a kiskereskedelmi szektorban, Romániában, Szlovákiában, Lengyelországban. Ha és amennyiben elfogadjuk a SPÁR-nak az okfejtését, akkor azért az látszódik, hogy az adók és a különböző kormányzati intézkedések miatt itt bizonyos iparági szereplőnek lényegében eltűnt a profitja. Még az adók esetében azt lehet mondani, hogy ez olyan, amilyen, mert adó, az árstopok az, amivel ténylegesen konkrétan kárt lehet okozni a kereskedőknek, ahol szerintem ott az megint nem egy adózási kérdés, de hogy az nyitva tart bizonyos dolgokat, hogy miért. Tehát, hogyha van egy társadalmi fontosságú dolog, ami a kormánynak fontos, akkor azt a kormány finanszírozza meg, bevezetett árstopot, csak akkor adjon erre. Vannak ugye mechanizmusok, hogy a BKV bérletet sem lehet felemelni piaci ára, hanem ahhoz akkor árkiegészítést fizet a magyar állam. Tehát, hogy szerintem itt ez az, ami a nagy fájdalma a SPÁR-nak, hogy ebből eredően elég sok kára keletkezett. Érdekes egyébként szerintem ez az egész helyzet, tehát hogy ugye az, hogy ez egy bizottsági panasz, nem tudom egyébként, hogy a bizottság maga erre mit tud lépni. Hát kötelezettségszegési eljárást lehet kezdeményezni. Ilyen... Abból nekünk már annyi van. Mert ugye a korábbi kiskeradós ügy azért volt érdekes, mert ez végigfutott a bírósági rendszeren, tehát az egy per volt Magyarországon, aztán pedig az Európai Bírósághoz referált ügy volt, ha jól emlékszem, és ott született döntés. Amit a bizottság de most nem mondhatja azt, hogy ő máshogy gondolja, mint az Európai Bíróság. Igen, tehát hogy a maga a kezdeményezés egy picit is, vagy nem picit, hanem eléggé más hangulatú, mint a korábbi, mert az tényleg egy jogi szakmai vita volt, ami zajlott,
volt ez egy picit tényleg más. Mondjuk ennek megfelelő is volt a reakció, jól emlékszem, a kormányzat részéről, ami nekem alapvetően meg egy tök szomorú dolog, tehát hogy ez az egész vita egy adó szakértőként, vagy adószemmel nézve egy tök szomorú, hogy így tud zajlani, hogy kinek az anyját, tehát hogy ki miért nem jó. Tehát, hogy mondjam, nem idegen ez a adóemelések esetén a heves hangulat és a méltánytalanság érzése és mondjuk úgy provokatív hatósági válasz, amikor, nem tudom, emlékeztek, amikor a helyiparüzési adónál a sávos adólevonási jogosultságot bevezették, akkor sok kereskedő panaszkodott, hogy elviszi a marzsot az LAB-nak, meg a közvetített szolgáltatásnak a sávos levonhatósága, és akkor ott voltam egy fórumon, ahol a minisztérium képviselőjének az volt a válasz, hogy akkor tessék magasabb marzsot elérni, és akkor megmarad a marzs. Tehát ez a vita most, ami itt zajlik, ez megint csak valami hasonló. Teljesen fölösleges szerintem ilyen stílusban vitatkozni erről a kérdésről. Bevezettek egy adót, mert a büdzsének pénzre volt szüksége, és egy adózó pedig védi a saját érdekeit. Lehetne ez egy szakmai kérdés is. Bár tény, hogy lehet, hogy a különadó maga nem... Tehát, épp erre gondoltam, hogy az elnevezés mennyire szerencsés vagy nem szerencsés, mert különadónak nevezzük azért, mert 2022-ben megemelték a mértékét, de ez egy korábbról létező adó, amit ugye ti is említettetek, a jogvita is régebbi, mint 2022-es, tehát ami az Európai Bíróság előtt zajlott, az egy régebbi vita volt, de ugyanerre az adónemre. Most ennek megemelték a mértékét 2022-ben, mondván extra profitot termeltek az érintett szereplők, de ez attól még ugyanaz az adó nem. Igen, tehát hogy nem olyan hülyék, tehát mindannyian érezzük azt, hogy a történet tényleg arról szól, hogy van egy teherviselő képességhez mérten túlságosan magas adó, amelyet egyébként megfelelő felkészülési idő nélkül, részben visszamenőlegesen vetettek ki, ami mind aggályos, de ezek nem az Európai Uniós szabályok miatt aggályosak, ezek a magyar belföldi szabályok miatt is aggályosak kellenének, hogy legyenek. Az egy szomorú helyzet, hogy az Alkotmánybíróságnak nincsen jogköre már körülbelül jó 10 éve adójogszabályokat felülvizsgálni, pont ezért szüntették meg ezt, hogy az Alkotmánybíróság utólag ne tudjon megsemmisíteni adójogszabályokat a költségvetés védelme érdekében, de hogy ezzel nem lehet elmenni az Európai Unióhoz, mert hogy ezeket egyébként a magyar jogszabályok sem, meg ez nem erről szólnak a direktívák. Hogy azért gondolom, hogy ez egy ilyen panaszkodás és politikai nyomásgyakorlás önmagában, mert hogy a szakmai vita az Európai Bíróság előtt lefutott 5-10 évvel ezelőtt, nem is tudom már mikor volt. Ez ugyanaz, mint hogy ma lesz szerintem még szó a reklámadóról, tehát abban a tekintetben is lefutott ugyanez a vita, egy adónemet kellett véleményezni, az Európai Bíróság kimondta, hogy ez egyébként nem diszkriminatív, de a jogalkotó évek óta felfüggesztette. Nem kellett megszüntetni, mint hogy a kiskereskedelmi adót se kell. Az egy másik kérdés, hogy a feleknek milyen fórumokon kellene egyeztetni egymással. Nyilván a SPÁR egy nagyon fontos szereplő a kiskereskedelmi ágazatban, és nyilván nem ő az egyetlen, akinek ez egy súlyos teher. Tehát nem biztos, hogy a média előtt kellene erről. Nem tudom, hogy a háttérben milyen egyeztetések zajlottak, de hogy valószínűleg célra vezetőbb lett volna, vagy én azt gondolom, mint ilyen formában. Aztán lehet, hogy ez már egy ilyen reménytelenségi, segélykérő üzenet. Egyébként önmagában az szerintem, hogy egy adózással kapcsolatos kérdés média előtt, tehát a vita erről média előtt zajlik, szerintem lehet, hogy én vagyok a perverz, de szerintem ez egy jó dolog. Erről jó olvasni, ezen jó gondolkodni. Szerintem ez... Milyen szomorú, hogy ilyen vita zajlik nagy nyilvánosság előtt. Tehát egyébként a vita stílusa a szomorú. Ja, oké. De hogy mondjam, tehát nekem ezek szellemileg érdekes történetek, tehát hogy most... Lesz még ma szó hasonlóról, csak ott az önkormányzat lesz a fél, akinek a kúria gyakorlatilag ellenkező eredménye betiltotta egy adónemét. Nyilván ez nem lesz soha olyan hír, hogy nem tudom, a Blicknek a címlapján legyen közölve, hogy mi a kiskeradóban a bírósági ítélet, de hogy szerintem ez egy érdekes történet szakmailag. Abszolút, hát ha már adónemeknél tartunk, igazából a kiskereskedelmi adó is annak a egyes források szerint 61, más források szerint 57-től akár meddig terjedő számú adónemnek az egyike, amelyik jelenleg Magyarországon prosperál, és rekordmennyiségűnek mondható. Ugye ez egy kicsit ellentétben áll azzal az ígérettel, amit Magyarország az Európai Uniónak tett, és már többször is említettük, hogy csökkenteni fogják az adónemek számát, ehhez képest új adóteher idéntől például a globális minimumadó, vagy a gyógyszergyártói extra profitadó
Érdekes kérdés, hogy a kiterjesztett gyártói felelősségi díjat hogyan kell minősíteni, de hát mikor lesznek itt soralátét méretű adóbevallások? Szerintem a vita ott kezdődik, hogy mit tekintünk adónemnek. Ide tudom például hivatkozni a illetéktörvényünkkel, tehát hogy mondjuk a személyi jövedelemadóról szóló törvényben egyfajta adó van, a személyi jövedelemadó, és azt fizethetik egyéni vállalkozók, fizethetik önálló tevékenység után magánszemélyek, fizethetik munkavállalók, de ezt mind személyi jövedelemadónak nevezzük, pedig egyébként eltérő mechanizmusuk van. Az illetéktörvényben például egy ingatlan átadást azt 3 adónemmel is adóztatják. Ha ellenérték, akkor vízterhes vagyonátruházási illetéknek hívjuk, hogyha ajándékozom, akkor ajándékozási illetéknek hívjuk, és hogyha örököljük, akkor meg öröklési illetéknek hívjuk. Igazából a eltérő kulcsokkal, ahogy az SZIA törvényben is vannak eltérő kulcsok, mert 0 meg 15%, hogy itt van egy olyan kérdés, hogy mit tekintünk adónemnek, mert mi mondhatnánk azt, hogy az illetéktörvény az egy adónem illetékről szól, most éppen ajándékozás után is kell fizetni illetéket, öröklés után is, meg ellenértékkel történő értékesítés után is. Ezt mégis valahogy 3 különböző adónemnek tekintjük, a különböző SZIA permutációkat meg mind SZIA-nak hívjuk. Tehát itt van egy ilyen megközelítési kérdés, amit én most nem tudok igazságot tenni, csak hogy így azért eléggé lehet növelni az adónemek számát. És akkor van egyébként meg nagyon sok olyan adónem Magyarországon, ami meg ilyen tényleg minimál bevételt hoz, aminek 2 oka lehet. Az egyik az, hogy mondjuk például önkormányzathoz rendelt adóbevételek, és náluk ez a minimális nagyon fontos, és ezt nem lehet eltörölni, mert az a nagyon kevés is hiányzik, illetve vannak azok az adónemek, amik meg preventívek. Nem az a célja, hogy adóbevétel legyen belőle, hanem az a célja, hogy egy bizonyos tevékenységtől elriassza az azt végzőket, és ugye ez is egy ilyen megközelítés kérdés, hogy akkor ezek most jó vagy nem jó adónemek, mert hogy azt szeretnénk, hogy mondjuk ilyen tevékenység ne legyen, és akkor ezért adóztatjuk. Tehát, hogy azt akarom mondani az egész dologgal, hogy az most pont 61-et számoltak éppen össze, ez szerintem tök szubjektív, de abban szerintem egyetértünk, hogy több van, mint kellene, és hogy az egy nagyon egészséges törekvés lenne, és időről időre egyébként a pénzügyminisztériummal való beszélgetésekből ezt halljuk, meg látjuk vissza, hogy a pénzügyminisztériumban is megvan ez a törekvés, hogy szeretné az adónemek számát csökkenteni, akár úgy, hogy összevon bizonyos adókat egybe, ilyen volt annak idején, amikor a szociális hozzájárulási adóba összevonták az egészségbiztosításit, a nyugdíjbiztosítási járulékot, meg a rehabilitációs, a Training Fund Contribution. Vocational Training Fund Contribution, igen. Szakképzési hozzájárulás. Na, köszönöm szépen. Tehát, hogy vannak ilyen tök jó törekvések, és hogy ezeket folytatni kellene, mert hogy a célt mindenki érti, hogy adót kell beszedni, de hogy ezeket azért valahol egyszerűsíteni kellene, és hogy most ugye az van, én azt látom, erről szerintem beszéltünk már korábban, hogy van ugye most 2 pénzügyminisztériumunk, az egyik a klasszikus pénzügyminisztérium, másikat nemzetgazdasági minisztériumnak hívják, és a Nemzetgazdasági Minisztérium az mindig új adónemekben látja a költségvetési helyzet megoldását, a pénzügyminisztérium meg próbálja oltani a tüzet. Tehát lehetne vitatkozni arról, most tényleg hány van. Igazából szerintem, ami szerintem érdekes ebben, hogy azt én utopisztikusnak érzem, hogy itt radikálisan, gyorsan, sokkal kevesebb adónemünk legyen. Egyrészt, másrészt meg azt, hogy elérjük valaha a söralátét méretű adóbevallást, amit értelmezni se tudok teljesen, de hogy az meg teljesen utopisztikus. Tehát én azt érzem, hogy a világ az egyre bonyolultabb, és ez az adórendszeren is meg fog látszódni. Ha egy adónemnek hívjuk az adót, amit fizetni kell, de 1000 soron kell riportálni róla, akkor igazából nem biztos, hogy beljebb vagyunk, mint hogyha 61 adónemen riportálunk 20 soron. Tehát, hogy azt akarom kihozni a dologba, hogy az szerintem, hogy arra vágyjunk, hogy ez az adórendszer sokkal-sokkal egyszerűbb legyen, az én nekem utopisztikus. Mert hogy annyi típusú tranzakció van, annyi típusú jövedelem van, annyi típusú élethelyzet van. Tehát, hogyha akarunk adóbevételt, lehet, hogy persze hülyén fogalmazom meg a dolgot. Nincsen vita közöttünk, de hogy mondjuk azért vannak olyan adónemek, amiknek a fenntartása nem éri meg. Azzal egyetértünk. Hogy az SZIA meg a társasági adó sokkal bonyolultabb, mint 30 évvel ezelőtt, és sokkal több helyzetet kell szabályozni, és ettől ezek bonyolult adótörvények lettek, sokkal bonyolultabb adótörvények lettek,
mint 30 évvel ezelőtt. Ez nincsen vita, de ettől ez még egy adónem, viszont van ilyen faék egyszerűségű 42 másik olyan adónemünk, amivel meg rengeteg értelmezési kérdés probléma van. Egyrészt, hogy miért kell ilyet fizetni, kettő, ha kell fizetni, akkor meg hogyan kell értelmezni, mert rosszul van szabályozva. Ott jön fel a kérdés, hogy érdemes-e ezeket most oldozni, vagy lehet, hogy jobb lenne, hogy azt mondani, hogy ezeket elengedni, és a nagy adónemekből megpróbálni többet beszedni. Abszolút egyetértek, nekem két felvetésem van ehhez kapcsolódóan. Az egyik az, hogy ezeket a vitákat talán valamennyivel segíteni, vagy könnyíteni a helyzetet azt, de kíváncsi vagyok a véleményetekre ennek kapcsán, hogyha több kivetéses adó lenne, mert ugye az adónemek túlnyomó része önadózó jellegű, az adózóra telepíti a megállapítási, bevallási, befizetési kötelezettséget, és már sokszor önmagában ez is probléma, hogy nem egy kivetéses adóról beszélünk. Tehát, hogy mennyivel lenne egyszerűbb az, hogyha az adóhatóságok kezében, akik elvileg a szakmai potenciállal rendelkeznek arra, hogy ezt megítéljék, hogy több kivetéses adó lenne. Hát megközelítés kérdés, mert az ESZIA is végül is valahol már egy kivetéses adó, mert kiajánlja az adóhatóság, hogy ennyi adót kell fizetned. Igazából azt már befizetted, ennyit kell bevallani. Szerintem nem életszerű, hogy kivetéses adókra átállunk. Tehát, hogy nincs információja, illetve az egy plusz adminisztráció, hogy akkor ott nem csak az adót kell behajtani, hanem határozatot kell hozni róla, meg kell vizsgálni, hogy akkor mi volt az előző év, mi alapján, megállapítani, és a többi. Tehát, hogy egy csomó plusz olyan adminisztráció van benne, ami főleg azoknak, akik nem értenek az adózáshoz, egyszerű, megkövethető, de hogy végül is most, ha belegondolsz az iparüzési adónál is, hogy ott van 2 adóelőleg fizetés, miért kell adót kivetni? Tehát miért határozza meg az önkormányzat, hogy akkor vagy az építményadónál, tehát miért nem elég azt mondani, hogy küld egy levelet, hogy egyébként ennyi az önkormányzati adó, és ez ennyit és ennyit kell. Hát mert az adónak én ezzel tudok azonosulni, az adónak valamilyen formában meg kell keletkeznie, vagy úgy, hogy tehát valakinek meg kell állapítani az adót. Ez lehet az adózó, meg lehet akár az állam is. Ha az állam állapítja meg, akkor az egy kivetéses adó, ha az adózó állapítja meg, akkor ez egy önbevalló adó, de valahogyan meg kell legyen egy olyan jogi aktus, ami megkeletkezteti az adót. Most én ezzel önmagába tudok azonosulni, mert valahonnan el kell indulnia annak a processznak, hogy ez az adó megkeletkezik, és utána elvitatkozunk róla. Én picit inkább úgy látnám, hogy kinél van olcsóbban elérhető információ az adott adónemmel kapcsolatban, mert hogy a telekadónál, a hatóságnál ott vannak az információk, bár egyébként kérnek adóbevallást, de mondjuk a vízkészlet gazdálkodási hozzájárulásnál ott rohadtul nincs az adóhatóságnál semmilyen információ. Persze. Tehát, hogy ott azt nem is tudom elképzelni. Szerintem az SZIA, ez egy jó példa, bár ugye továbbra is önbevalláson alapuló, vagy bevalláson alapuló, de hogy ott az információ, azt már olcsón eléri az állam, és ezért kiajánlja az összeget, olcsón meg tudja csinálni. Szerintem ez egy ilyen költséghaszon elemzési kérdés leginkább, legalábbis az én fejemben. Igen, tehát ugye egyetértek azzal, hogy a kivetéses adónak akkor van értelme, hogyha faék egyszerűségű, és ez a behajtás segíti. És jó minőségű adatok állnak rendelkezésre a hatóságnál, mert ugye vitatkozhatok a kivetéses adóval kapcsolatban is. Egyébként önmagában az önbevallásnak látom a szépségét is. Tehát megint az adózói önrendelkezési jog. Az egy fontos dolog. Tehát ebben van egy szépség, persze, ha ki kell tölteni egy adóbevallást, akkor másképp gondolom, de amíg elméleti szinten marad ez a dolog, addig van ennek egy szépség, hogy én találom ki, hogy hogyan is nézzen ki az adóm a végén. Na jó, akkor egy másik kérdés, ugye az életviszonyok sokszínűsége és az adóztatandó tényállások, ebből fakadó diverzifikáltsága az egy tényszerűen kijelenthető dolog, de akkor miért lehet mégis az a konzekvencia, hogy van olyan Európai Uniós ország, ahol 30-nál kevesebb adó nem van, Magyarországon meg 57-61? Miből szedik be tehát hogy a GDP arányos adóbevétel meg nagyjából ugyanaz, tehát akkor biztos magasabb az SZIA, meg magasabb a társasági adó. Az áfa biztos nem? Az áfa nem, meg lehet, hogy magasabb az illeték, meg nem tudom, van öröklési illeték, stb. De nem tudom. Csak hogy azt mondod, hogy valószínűleg akkor az lehet a megoldás, hogy nem végeztünk nemzetközi összehasonlításokat, hogy valószínűleg ott, ahol kevesebb az adónem, ott a meglévő adónemek bonyolultabbak és több életviszonyt szabályoznak. Hát ez egy kiváló szakdolgozata lenne valakinek, nem tudom, én most pont nem írok egyet se, szóval, hogy így
nem fogom ezt a témát választani magamnak, én megelégszem azzal, hogy itt beledumálok az éterbe ezzel kapcsolatban. De lehet, hogy párhuzamosan beszélünk dolgokról, tehát adó nem szám, meg adóadminisztráció bonyolultsága. Én inkább akkor lehet, hogy revidálom, vagy kicsit pontosítom azt, amit mondok. Szerintem nem lesz sokkal egyszerűbb soha az adóztatás, mint ami most volt, mert láthatóan a magyar adóhatóság különösen, de hogy általában az adóhatóságok rákapták az adat ízére, azt szeretik, jó, ha ott van, riportáljál, még 2 oldal, még 2 sor, még 10 adat, ezt imádják, ez nem egyszerűsíti az adóadminisztrációt. Az életnek a bonyolultsága meg változatossága szintén. Nem csak gondoljunk bele, hogy mondjuk 10 évvel, 15 évvel ezelőtt azon gondolkodni, hogy a kriptoeszközöket hogyan adóztassam, és hogy azoknak hányféle módon van jövedelemtermelő képesség, vagy jövedelemtermelő, vagy jövedelmet eredményező hatása, ezt nem láttuk előre, és ez nem lesz egyszerűbb 2 év múlva. Én azért visszakanyarodok oda, amiről beszéltünk, hogy számoljuk Magyarországon a 61-et, meg mondjuk hogy számolja egy másik ország a 30-at, tehát hogy törvényenként számoljuk, vagy ténylegesen adónemenként, és mit tekintünk adónemnek, szerintem itt teljesen eltérő megközelítés van. Meg oda is vissza szeretnék kanyarodni, hogy egyébként én egészen biztos vagyok benne, hogy sok az a 61, hogy egy egészséges 30 az bőven el tudnánk muzsikálni, mert ha megnézzük azokat a számokat, hogy melyik adónemből mennyi bevétel van, és hogy mire vannak az adók, adók ugye alapvetően arra vannak, hogy működjön az állam. Az összegszerűség alapján 30-ra nincsen szükség, mert olyan kevés belőle a bevétel, hogy az ezzel kapcsolatos adóadminisztráció többe kerül. Persze mondhatjuk azt, hogy vidéken egy önkormányzatnál az is tök jó, hogy a ügyintézőket el tudjuk tartani, és akkor van munkahely, és akkor ezért tartjuk fel ezeket a különböző kommunális adókat, mert bár nincs belőle sok adó, de akkor a Marinéninek miből adnék fizetést, tehát ez is lehet egy megközelítés, de hogy összességében lehet, hogy sokkal jobb lenne, hogyha ezek az adók nem lennének, és akkor Marinéni meg a piacgazdaság a törvénye alapján máshol keresne munkát. Minden Marinénitől elnézést kérek, kiragadott példa volt a név, de hogy biztos, hogy hatékonytalan ez a rendszer, amit mi most fenntartunk. Ha megnézzük, hogy a 10 legnagyobb adónemből mennyi bevételünk van, akkor azt látjuk, hogy közel 90% az összes bevételnek ebből jön, és akkor van maradék 10%, ami meg a többi 50 maragszik. Ez biztos, hogy nem jó. Neked ebben teljesen igazad van, az egy másik kérdés, és szerintem te vetetted fel az elején, hogy egy adónemnél csak az számít, hogy mekkora bevételt termel. Nem. Lehet ez egy célzott adó is. Azért mondom, hogy én nagyon megengedő vagyok 30. Ez egy megengedő szám, oké. De ne 61, ami lehet, hogy 72 egyébként. Oké. Hát a személyi jövedelemadó az egyelőre biztos, hogy nem lesz kivetéses, marad önbevalló, és az 1%-ról való rendelkezés, vagy úgymond 1+1%-ról való rendelkezés is a rendszer részét képezi, azonban még mindig nem elegen élnek vele. Egy reprezentatív kutatás, amelyet egyébként a NIOK alapítványa Pulzus kutatóval közösen végzett, azt tárta fel, hogy a megkérdezettek több mint 5-öde, pontosan 23%-a soha nem rendelkezett még az adóbevallásában az 1%-ról. Ti elhiszitek még ezt a számot? El. Szerintem megelőző a korát most ez a hírünk, mert szerintem majd... Május 15-ez körül szoktunk, vagy június. Érdemes, meg nyáron, amikor kijönnek a statisztikák, hogy hányan éltek a felajánlással, de hát ugyanezek a számok jönnek ki, hogy max. A 2/3 él a felajánlással, és az 1/3 nem az adózóknak, és én abszolút elhiszem, hogy 25% nem, 2 okból. Egyrészt, mert azt se tudja, hogy ilyen létezik, tehát sose foglalkozott ezzel. 2, nem szokott fizetni adót, ebből mondjuk egyre kevesebb van, de hogy ezért volt egy ilyen látencia, hogy most hát nem ajánlok fel, mert nem nagyon szoktam adózni. 3, hogy vannak csomó olyanok, akiknek nincs felajánlható SZIA-ja, mert hogy maximálisan kihasználja adókedvezménnyel, családi adókedvezménnyel, vagy tőkejövedelmemből van bevétel, amiből nem tud felajánlani 1%-ot. Tehát, hogy van egy olyan kör, ahol egyszerűen nincs érdemi előnye annak, hogy azzal foglalkozik, hogy ő most itt felajánlgat, mert van 12 forint, amit föl tudna ajánlani. Szerintetek, ez pont ide kapcsolódik a következő kérdésem, ha ez nem 1% lenne, legyen 5%, mondtam egy számot, akkor több felajánló lenne? Biztos vagyok benne, hogy igen, de nem nagyságrendelt. Hát most nagyságrend nem is tud több lenni, de hogy valamivel több lenne. Hozzáteszem, szerintem nem lenne. Tehát ez az 1% ez egy jó játék, az 5% az nem jó játék. Tehát, hogy most ideális vagyok, de nem a állampolgároknak a dolga eldönteni, hogy az állam mire kölcsön, hanem egy jól működő államnak a dolga eldönteni, hogy mire kölcsön. Felvisszük ezt így 5%-ra, akkor rengeteg olyan beszélgettünk, hogy mire
ajánlottak föl, tehát hogy kutyamenhely, igen, ezzel kapcsolatban is érdekes statisztikák vannak. Stb. Igen. Tehát, hogy amik mind fontosak, de ezek is sokkal inkább érzelmileg fontosak, mint társadalmi szempontból, vagy na mindegy, szóval nem mindig elmondom, hogy mint 2 kutya gazda és 3 gyerek édesapja, tehát hogy érzékeny vagyok a téma iránt, de hogy azért azt gondolom, hogy nem tudnak bölcsen dönteni az állampolgárok arról, hogy mire menjen el az ő pénzük. Én inkább oda kanyarodnék vissza, hogy az 1 és 5% közötti különbséget feszegeted, mert szerintem, ha visszatekernénk tavaly nyári adásban, akkor te, mintha azt mondtad volna, hogy érdemes lenne az 1%-ot kiterjeszteni a nem csak a munkajövedelem, tehát az összevont jövedelemre, hanem az egyéb jövedelem kategóriákra is, ami tulajdonképpen egy emelés lenne a 2 vagy 4%-ra. Igen, de ott csak a logikát nem értem. Tehát, hogyha mindenki SZIA-t fizet, akkor miért mondom azt, hogy a munkajövedelemből származó jövedelem után lehet rendelkezni, a tőkejövedelemből származó jövedelem után meg nem lehet rendelkezni. Szerintem ez logikátlan. Következő kérdésem, mi a célja az 1%-nak? Ez edukál, vagy pontosan az a célja, hogy célzott helyekre bevétel kerüljön? Mert szerintem, és ez csak egy felvetés a részemről, edukatív jellege van. Legyen tisztában az ember azzal, hogy van adója, legyen tisztában az ember azzal, hogy az fontos, hogy arról rendelkezzen, hogy foglalkozzon legalább 5 percet az adóbevallásával. Én ebben látom a legnagyobb jelentőségét. Mondjuk azt hiszem, hogy olyan 25 évvel ezelőtt vezették be, 90-es évek közepén vezették be ezt az 1%-os rendelkezést, és akkor nem is a magánszemélyeket edukálja, hanem a civil szektort akarták erősíteni. Tehát, hogy a civil szektorban legyen olyan bevétele a civil szervezeteknek, ami egy harmadik bevétel, tehát nem állami támogatás, meg nem célzott adomány, hanem egy általános a tevékenységüket elismerendő és könnyen odairányítható bevétel legyen, tehát hogy az ő tevékenysége, hogyha ez sok emberhez eljut, akkor az is tudja őket támogatni, aki egyébként anyagilag ezt nem tudja megengedni. Ez volt szerintem a mögöttes idea, és aztán inkább a probléma az, hogy nagyon sok civil szervezetnek ez lett az egyetlen bevételi forrása. Egyébként szerintem nincsenek vele nagy problémák, szerintem ez egy jó játék, nem kerül sokba, a civil szervezeteknek fontos, egyébként össztársadalmi szinten ilyen fontos ügyeket is szolgálhat, de hogy szerintem körülbelül az 1% ez az a hely, ahol ennek helye van, és hogy nem lenne szabad, nem kellene. De nincs is ilyen terv, hogy ezt megemelnék. Ja nem, nincs, csak eljátszottunk a gondolattal ilyen szempontból. De olyan sincs, hogy eltöröljék, ugye? Nem arra volt gondolkodás. Tehát az azért többször felmerült már. Hát nyilván, hogyha ez a 23% mondjuk 75% lenne, tehát annyian nem rendelkeznének róla, az fölvetni azt a kérdést, hogy van-e értelme egyáltalán fenntartani, de hogy inkább szerintem abban... Szerintem az kevésbé veti föl, mint az, hogy túl sokan. De 2 fontos dátum, március 15-től elérhetőek a bevallástervezetek, az SZIA bevallástervezetek, és idén pünkösd miatt május 21-e a benyújtási határidő. Ezeket mindig el szoktuk mondani, úgyhogy most is megtesszük. Illetve hát majd ősszel valószínűleg tudunk arról beszélgetni, hogy idén hogyan alakultak a statisztikák, akkor már lesznek friss eredmények, akkor újra elő fog kerülni ez a téma, de most a kiterjesztett gyártói felelősség rendszerével foglalkozunk a továbbiakban. Tettük ezt már korábban is többször, főleg a bevezetése előtt, mert annak a körülményei rendkívül érdekesek voltak. Még mindig viharos a téma, most éppen a kiterjesztett gyártói felelősségi díj áfa kezelése körül zajlik a lamentáció. Történt ugyanis, hogy ugye 2023. július 1-ével elindult ez a rendszer, a MOHU, mint koncesziós társaság, a MOL leányvállalata üzemelteti, és ő is számlázza. Na de mit? Ez itt a kérdés. Az első bevallási időszakhoz kapcsolódóan ugyanis egyrészt kibocsátásra került egy számla, a MOHU-t megillető díjelemről, és egy számlának nem minősülő számviteli bizonylat az önkormányzatokat megillető díjelemről. A MOHU számláján áfa került feltüntetésre, az önkormányzat részére járó díjelemhez kapcsolódó számviteli bizonylaton viszont nem. Úgy tűnik, hogy a Nemzeti Adó és Vámhivatal másképpen gondolja a kiterjesztett gyártói felelősségi rendszerhez kapcsolódó díj áfa kezelését, mint ahogy ezt a koncesziós társaság először gondolta. Ő szerintük mindkét díjelem áfás, és mindkettőt a MOHU-nak kell egységesen kiszámlázni a társaságok felé. Hát szerintem vegyük ketté a hírt, mert érdemes azzal foglalkozni, hogy egyetértünk-e azzal, hogy a MOHU díja áfás-e,
és aztán van a másik, hogy akkor az önkormányzat tevékenysége, a MOHU tevékenysége mennyiben más, és az önkormányzatot megillető díj meg mennyire különböztethető meg a MOHU tevékenységétől is, hogy akkor az ezért kapott díjadnak lehet eltérő a kezelése, és hogy amikor én olvastam így a hírt, de az volt a félelmem, amikor olvastam, hogy ki ne hozza az adóhatóság, hogy az önkormányzat nem lesz áfás, mert úgy nagyjából ugyanazokat az érveket lehet, és akkor ebből a szempontból szerintem konzisztens lett az állásfoglalás, hogyha a MOHU-t, vagy a MOHU tevékenységét szolgáltatásnak vesszük, akkor is azt mondjuk, hogy az áfás, akkor innentől már nagyon fura lenne, hogy az önkormányzatét azt mondanánk, hogy nem az. De hogy ahol nekem koncepcionális problémám van, az az, hogy a MOHU tevékenysége miért áfás. Tehát, hogy itt lehet szerintem inkább vitatkozni, vagy ez az érdekesebb vita, és így nem is feltétlenül onnan indítanám el a dolgot, hogy most mit is csinál pontosan a MOHU, hanem hogy így egy lépéssel vissza, hogy mi volt eddig. Tehát eddig volt egy környezetvédelmi termékdíj, és egy pár termékcsaláddal kiegészítve, de alapvetően egy hasonló koncepción, hogy a szennyező fizet elve alapján azt mondtuk, hogy akkor mostantól kiszervezi az állam ezt a tevékenységét, ezt a környezetvédelmi tevékenységét, amit eddig ilyen-olyan szervezeteken keresztül látott el, kiszervezte a MOHU-hoz, és azt mondta, hogy mostantól nem én fogok adót szedni, hanem a MOHU fogja a díjat szedni, és akkor talán ő hatékonyabb lesz. De hogy koncepcionálisan mi történt? Tehát, hogy van egy jogszabályi kötelezettség, nem dönthetem el, hogy igénybe veszem ezt a szolgáltatást, vagy nem veszem igénybe, hanem ha van egy ilyen gyártó tevékenységem, akkor, vagy behozok külföldről ilyen termékeket, akkor nem én vagyok aki ezt hulladékká alakítom és szemetelek, csak az én termékem fog válni hulladékká, ezért nekem ezt a díjat meg kell fizetni. Tehát, hogy akinek a szolgáltatást nyújtják, akitől elviszik a szemetet, vagy ahol egyébként megképződött a szemét, és aminek az eltakarítása a tevékenység, az nem az, aki egyébként ezt a díjat megfizeti, de hogy még egyszer, tehát egy adóból alakítottunk díjat, az adó meg nem volt áfás, és hogy mondjak egy ilyen nagyon extrém példát, hogy ez milyen különbségeket tud okozni, tehát hogy felejtsük el azt, hogy egyébként a MOHU díjai azok sokszoros a korábbi környezetvédelmi termékdíjnak, de hogy eddig én mondjuk egy bank voltam, és nekem van olyan termékbeszerzésem külföldről, ami után eddig termékdíjat kellett fizetnem, mondjuk azt, hogy ez a MOHU díj, ez mondjuk ugyanannyi, mint az eddigi termékdíj, akkor hogyha ez egy áfás lesz, akkor nekem nincs áfa levonási jogosultságom, tehát nekem anélkül, hogy bármit csináltam volna, megemelkedett a díjam. Míg akinek egyébként van áfa levonási jogosultsága, annak, tehát hogy még nem is semleges. Tehát, hogy az én áfa pozíciómtól is függ az, hogy nekem ez a díj az mennyibe fog kerülni, miközben egyébként egy adót alakítottunk át. És szerintem ez tök gáz. Tehát, hogy ez így nem jó, hogyha én áfamentes tevékenységet végzek, akkor nekem ez a díj az többe fog kerülni, miközben egyébként pontosan ugyanazért fizetek. Tehát, hogy ezzel a nulladik pillanatban van a problémám, hogy egyáltalán ez az egész történet miért lett áfás, hogy ez valóban egy szolgáltatás nyújtás, vagy csak egy hatósági tevékenység átvétele, és mostantól azt mondom, hogy ezt az adót annak a szervezetnek fizetem, mert én ezt kiszerveztem, de igazából a MOHU a magyar állam felé nyújtja a szolgáltatását. Dari, mondd el a véleményedet, mert én alapvetően egyetértek a Karesszal. Jó, hát én meg nem. Mondjuk lehet, hogy én ilyen áfás szemüvegen keresztül nézem, de én a szolgáltatás nyújtás fogalmát az kellően szélesnek tartom ahhoz, hogy ez beleessen. Bennem inkább az vetett fel kérdéseket, hogy ki nyújt kinek. És akkor itt ezen valóban el lehet lamentálni, hogy ki nyújtja kinek a szolgáltatást, mert hogy az önkormányzat kötelező feladatainak a meghatározása nem azt jelenti, hogy azokat... De most azt hozta ki a NAV, hogy az önkormányzat feladatát is a MOHU látja el, de hogy az is egyébként áfás lenne. Én azzal tudok azonosulni, hogy ez egy szolgáltatás nyújtás az áfa törvény értelmében, és hogy ilyen szempontból a MOHU díja áfás. Nekem az, hogy az önkormányzatot így külön választottak, én azon tudnék esetleg egy kicsit elgondolkodni, úgymond. Arra a felvetésre egyébként, hogy akinek nincsen levonási joga, annak ez még többe kerül, erre azt tudom mondani, hogy akinek nincs levonási joga, annak azért nincs, mert nem is fizet áfát. Tehát annak föl se kell pakolni a tevékenységére. Csak volt, hogy a környezetvédelmi termékdíj az nem volt áfás, tehát neki az egy X-be került, és most X-szer 1,27-be kerül, most független attól, hogy felment a díj mértéke, tehát és egyébként nem változott semmi az ő szempontjából. Értem, csak hogy alapvetően el lehet azon lamentálni, hogy ez közhatalmi tevékenységnek minősül, vagy sem.
Mert hogyha közhatalmi vagy állami tevékenységek minősülne, akkor lehetne az áfa szempontú megítélésén gondolkodni. De ugye ezt jogtechnikailag úgy ugrotta meg a jogalkotó, hogy azt mondta, hogy ez igazából nem az állam feladata az, amit elvégez a MOHU, hanem az egyes társaságoknak a feladatává tette az állam ezeket a kötelezettségeket, tehát az úgynevezett gyártók feladatává tette ezeket a kötelezettségeket, mondván ez már nem az ő feladata, hanem a gyártóké. Tehát, hogy akkor még ahogy te fogalmaztál nulladik, akkor visszaugranék a -1-re, hogy először nem azt csinálta a jogalkotó, hogy ez továbbra is állami feladat, hanem azt mondta, hogy lényegében akkor most már azon beszélgessünk, hogy ez állami feladat, vagy nem állami feladat. Mert hogy azt mondta a jogalkotó, hogy a gyártó felelőssége a termék visszaváltása, visszavétele, a hulladék átvétele, gyűjtése. Csak ilyen, ez nagyon messzire vezet, mert így akkor minden adót meg tudok ideologizálni, hogy igazából akkor ezt az adót azért vettem ki, mert igazából ez a te feladatod, hogy akkor visszavetünk a különadókhoz is, hogy ilyen-olyan okokból vettem ki, meg akkor az illetéket is az ingatlan utána kivettem, akkor az ingatlan áfás, akkor legyen az illeték is áfás. Tehát, szóval, hogy én szerintem ez nagyon messzire vezet, hogy így át van ez csomagolva. Volt eddig is egy jogszabályi környezet, tehát a környezetvédelem az önmagában egy állami feladat. Nyilván vannak jogszabályok, amik bizonyos normák betartására kötelezik a szereplőket, meg vannak olyan környezetszennyező tevékenységek, amiről mindenki tudja, hogy környezetszennyező, de legális, és akkor ezért megadóztatjuk. És ez az egész lett átcsomagolva most egy ilyen vélt szolgáltatás nyújtásba, egyszerűen azért, mert hogy azt mondjuk, hogy kiszervezte az állam a szemét visszagyűjtésének a feladatát, és hogy ezt finanszírozni lehessen, ezekért, hogy ebből lényegében kivonul az állam, hogy akkor átengedem neked az adóbevételeket, te gyűjtsd be az alanyoktól, és akkor finanszíroz magadnak, és aztán reméljük nem lényegében ez történt, tehát piaci alapúvá akarta tenni a hulladékgazdálkodást. Csak érted, Dani, tehát értem, amit mondasz, és egyébként ez egy tök erős érv, hogy egyébként van egy termékdíjhoz képest egy hatalmas koncepciós váltás, hogy azt mondom, hogy a gyártó az köteles a saját hulladékát eltüntetni az országból. Ugye ez a... Lényegében, vagy a saját hulladékát, vagy az ő körforgásos termékéből származó hulladékát valahogy el kell tüntetni az országból, és azt ő előfinanszírozza. És ugye ehhez lehetne csinálnunk azt egyébként, hogy akkor létrejön 150 darab hulladék begyűjtő cég, aki leszerződik a gyártóval, és a gyártó termékeit elkezdi összeszedni. Nyilván érezzük ennek a hatékonytalanságát, meg kivitelezhetetlenségét. És akkor erre azt mondjuk, hogy létrehozunk egy darab jogosultat. Ez még mindig oké, csak hogy itt van egy olyan technikai kérdés is, vagy egy technikai szituáció is, hogy ez a cég egy koncesziós jogot kap. Koncesziós jogot meg azt szokott kapni, aki az állam kizárólagos tevékenységét valamilyen oknál fogva gyakorolhatja, jellemzően azért, mert fizet érte. Hát igen, na most tehát, hogy egy kizárólagos állami tevékenységet szervezünk ki valakinek, aki erre jogosultságot szerez. De hogy ez miért van, vissza kell ugrani szerintem a hulladéktörvényig, mert a hulladéktörvény meg azt mondja, hogy a hulladék az állami. A MOHU az államtól megkapja a hulladékot. Na jó, de akkor viszont megint ott vagyunk, hogy akkor kinek is nyújt ki szolgáltatást. Tehát, hogy el tudom fogadni most már, főleg, hogy van egy csomó ítélet meg helyzet, hogy ez egy felesleges vita, de ugye már többször meséltem, hogy a szellemi kihívás, ez mindig érdekes. El tudom fogadni, hogy ez most már így van, meg értem a pro-kontrát is, csak én nem érzem ennyire triviálisnak azt, hogy be tudom lőni azt, hogy kinek milyen jogcímen nyújt itt szolgáltatást. Én nem tartom lezártnak ezt a vitát, hozzáteszem. Tehát a NAV-nak van erről egy álláspontja, a MOHU elkezdte számlázni. Én biztos vagyok benne, hogy most már a felek nem fogják ezt kikezdeni. Itt még a gyártók lehetnének azok, akik ezt kikezdik, és azt mondják, hogy én ezt a számlát nettóba hajlandó vagyok kifizetni, de az áfát nem fizetem ki. Majd jönne az adóhatóság, és azt mondaná, hogy where is the áfa, és akkor lehetne belőle egy jogvita. És akkor mert külföldi gyártót feltételezünk. És akkor eljutna a bíróságig. Tehát én nem tartom feltétlenül lezártnak. Szerintem nem érdekel senkinek ezt feszegetni. A MOHU-nak nem érdeke feszegetni, a gyártóknak tök mindegy, szerintem. Hát nem mindegy, de nem éri meg, mert hogy levonják az áfát, nekik ez egy finanszírozási. Túlnyomó részben, igen. Tehát az egy extrém példa, amit mondtam, hogy a biztosító, lehet, hogy kórház, vagy mit tudom én, az meg úgyis állami, tehát azt meg megfinanszírozza az állam, tehát hogy... Kivéve a magán.
Igen, tehát hogy kevés szereplőt érzek olyannak, akinek megérné ezt a küzdelmet az ászlajára tűzni és végigvinni. Főleg, hogy most azért már eléggé beleálltak a hatóságok ebbe, úgy tűnik. Nekem az érdekes, hogy ezt miért nem lehetett 2023. július 1 előtt megbeszélni. Miért történt meg az, hogy az első számlázási időszakban kiment a számla, meg a számviteli bizonylat, majd utána észhez kapott a NAV, kiadta az adózási kérdést, és akkor most számla van. Ezért beszélgetünk erről. Tehát, hogy nem beszélgetnénk erről, ha az első időszakban számlák jöttek hát én volna attól ki. félek, hogy ez meg lett beszélve, csak nem jól. Hát az még rosszabb. De mert hogy minden önkormányzat ugyanazt csinálta szisztematikusan, tehát hogy nekem az ugyanúgy, hogy volt valami tájékoztatás, ami aztán most felülvizsgálatra került. Hát könnyen lehet, nem tudom, nekem már ugye a felkonfnál mondtam, hogy már a maga kiterjesztett gyártói felelősségi díj bevezetése is érdekes körülmény volt, és én most megint oda csatolnék vissza, hogy itt vagyunk fél évvel később, 2 számlázási időszakkal később, és most kezdünk el arról beszélgetni, hogy az áfás vagy nem áfás. És jól láthatóan az egyetlen adóalany, akinek ezt számlázni kell, nem tudta, hogy ez áfás vagy nem áfás. Én szerintem inkább arról árulkodik, hogy ez egy milyen horderejű átalakítása a hulladékgazdálkodási rendszernek, meg úgy általában az árnyékban lévő mindennapjainknak, és hát erre már nem jutott idő. Hát. Mert sokkal nagyobb kérdés az, hogy kiviszi el a hulladékot. Persze, nyilván az is egy kérdés, csak azt gondolom, hogy azon, hogy kiviszi el a hulladékot, másnak kell gondolkodni, mint azon, hogy írok egy levelet a Mohunak, hogy figyelj, ez áfás lesz. Vagy figyelj, ez nem lesz áfás. Vagy, tehát, hogy szerintem ez nem ugyanaz a kéz, vagy nem ugyanaz a koponya kell, hogy gondolkodjon róla, és szerintem ezt át lehetett volna előtte beszélni, amellett, hogy nem mondom, hogy nem lehet azon vitatkozni, hogy az áfás vagy nem áfás, meg is tettük, de hogy... Fölösleges volt. De hogy meg is lehetett volna ezt beszélni. Amiről viszont mindenképpen érdemes a továbbiakban beszélni, az egy dán kezdeményezés, ugyanis a dánok, Dánia konzultációra bocsájtott egy tervezetet a dán kormány légiutas adó bevezetéséről 2025-től. Nem csalás, nem ámítás, kedves hallgatók, légiutas adót mondtam, ennek aztán már bőven van története Magyarországon is, és pont ezért érdekes a hír, mert hát a mi egyik úgynevezett extra profit adónkhoz nagyon hasonló jellegű teherbevezetését tervezik a dánok, utazásonként 70 dán korona, ami nagyjából 3700 forint 2025-től, majd ez egy inflációval felmenő rendszerben 2030-ra utazásonként 5300 forintra emelkedne. A cél elvileg a zöld átállás és a fenntarthatóság támogatása. Én voltam, aki javasoltam, hogy vegyük már fel ezt a hírt, mert hogy szerintem érdemes így kitekinteni, hogy más országban mi történik, és azért tartottam ezt nagyon érdekes hírnek. Két okból. Egyrészt, hogy Dániában hogy vezetnek be egy új adónemet, tehát úgy, hogy nagyjából egy ilyen fél év konzultációs időszakkal. Hát ez... Most megint a kiterjesztett gyártói felelősségi más kultúrában szocializálódtunk, tehát hogy nálunk visszamenőlegesen vezetnek be, és ott meg ugye egy jó előre megmondják, hogy ez a terv, és hát valószínű, hogy máshogy is állnak bele a vitába. De ugye az miért volt nekem nagyon érdekes, hogy nem az első alkalom az, amikor Magyarország kitalál egy adót, és egy ilyen nagy nemzetközi felháborodás követi. Cégek, szakértők, külföldi kormányok vannak felháborodva, hogy Magyarország miket talál ki, és aztán szépen lassan ezek az unikális magyar adók megjelennek ezekben az országokban. Ugye erre a legszebb példa volt a Robin Hood adó, tehát hogy ezt utána jó pár más ország is átvette, aztán a különböző banki különadók, aztán az energetikai különadók, a reklámadónk, a kiskeradó, ami szintén van most már más országban, és hát lámlám most a légiutas különadó is megjelent, ami azt jelenti, hogy ezek egyébként nem ördögtől való ötletek, tehát hogy más országok is rájöttek, hogy egyébként, ha van egy ilyen cél, hogy van mondjuk egy olyan, most megint az idealisztikus dolgot mondom, hogy mit tudom én, a Covid alatt kialakul egy olyan anomália, amitől aztán olyan profitok keletkeznek bizonyos szektorokba, vagy itt a háború miatt, az orosz válság miatt kialakulnak olyan piaci anomáliák,
amit muszáj kezelni, mert lényegében szivattyúzzák ki a pénzt a gazdaságból, és ezt valahogy kontrollálni kell. Ilyen esetekben ezek akár tök jó közgazdasági megoldások, és hogy a légi közlekedésben is én egyébként azzal alapvetően egyetértek, hogy ezt most már számtalanszor kimutatták, hogy ez egy fokozottan környezetre káros hobbi, mert hogy elmehetsz egyébként vonattal is. Nyilván, hogyha neked most időszűke van, akkor meg senki nem szeret egy napig vonatozni, hanem ha ott lehetek 3 óra alatt repülővel, de hogy nagyon sokan egyébként elmehetnének az őrségbe nyaralni, ehelyett elmennek Madeirára, és hogy ez most mennyire jó a környezetünknek, és hogy ezeket például, amit mondtam, lehet ilyen preventív módon adóztatni, hogy oké, elmehetsz te Madeirára, de ennek van egy környezeti káros hatás, és akkor ennek fizes meg az adóját. Tehát, hogy szerintem ez ebből a szempontból jó, és hogy mennyire ki voltak akadva a légitársaságok ezen, amit bevezetett Magyarország, hogy meg kell vezetni. Szerintem ez egy nagyon jó hír, hogy ezt más országok is elkezdik, mert akkor így kiegyenlítődik a piac. Tehát nem az lesz, hogy mondjuk a légitársaságok úgy döntenek, hogy akkor Magyarországról nem indítunk járatokat, mert itt van plusz adó, hanem semlegessé válik a történet. Nem lehet, hogy mi egy ilyen pilot ország vagyunk, hogy a dán pénzügyminisztérium másra se vár, mint hogy a magyarok már megint milyen adót találnak ki, majd megvár 1-2 évet, hogy esetleg elbukik-e az EU előtt. Az is lehet, hogy egy posztitet oda csúsztattak a magyar pénzügyminisztériumnak, hogy teszteljétek le, srácok, és tehát, akkor majd utána bevezetjük mi is. Valamilyen kreatív különdíj kéne, amit mi kapnánk, hogy mi tudjuk a legkreatívabban kitalálni az új adónemeket. Nem tudom, de nekem ez jutott eszembe erről a hírről. Nekem inkább 2 másik dolog jutott eszembe. Az egyik az, hogy azért a hír úgy folytatódik, hogy mire akarja költeni ezt a dán kormányzat. Tehát, hogy azt gondolom, hogy főleg, és ez a második gondolatom, hogy a dán fizetések mellett azért 3700 forintnyi légi utasadó az nem akkora teher, mint... fizetik meg, most a turista fizeti meg. A magyar turista, aki elmegy Koppenhágába. Hát akkor diszkriminatív. Mondanám, hogy sörözni, de a turista nem megy sörözni Koppenhágába. Visz magával valamit. Azt akartam kihozni a dologból, hogy ez az összeg, ez, ahogy szerintem a magyar légi utasforgalmat sem veti vissza, úgy a dánt sem fogja visszavetni. Ez egy apropó arra, hogy valamilyen zöld célra pénzt gyűjts attól, aki ezt a környezetkárosító tevékenységet élvezi vagy végzi. És ők tettek hozzá mögé egy költéssel kapcsolatos elképzelést is, ugye ez a részspeciálpont hiányzik nálunk. Tehát, hogy szóval az olcsó repülőjegyeket azért nagyon meg tudja drágítani. Tehát van a reptéri illeték, ami mondjuk ilyen 4-5 ezer forint per repülőtér, valahol 10 000, oda nem szeretnek az olcsó járatok ezért menni. És akkor ugye, amikor mondjuk 10 000 forint egy repülőjegy, akkor ha oda-vissza kell fizetned neked 4-5 ezer forintot indulásonként, akkor ez hirtelen megduplázza az olcsó repülőjegyet, és akkor még plusz a reptéri illeték, tehát hogy akkor hirtelen sokkal többe fog kerülni egy repülő, és mondjuk ez az olcsó légitársaságoknak a biznisz kézét azért erősen meg tudja változtatni. Persze ettől még ő mondhatja, hogy 3000 forint lesz a repülőjegy, és akkor majd a légitársaság kifizeti az illetéket, és egyébként általában a helyeknek a 5 vagy 10%-át adják el ilyen olcsón, az a marketing rész, aztán ahogy telítődik a járat, akkor utána drágulnak a jegyek, de hogy tényleg van az a közösség, aki hajt azokra, hogy ő most minél olcsóbban el tudjon menni, hopperkedni Európában, és hogy ez szerintem egy tök káros dolog. Tehát, hogy már mint a kulturálisan lehet meg azoknak az embereknek lehet egy tök jó élettapasztalat, de összességében, össztársadalmi szinten az egy tök káros dolog, hogy majdnem ingyen lehet hopperkedni egy nagyon nagy széndioxid kibocsátó repülőgéppel. Jó, de hogy amit a Gyuri mond, azt szerintem abban összefüggése van, hogyha ezt hosszú távon lehet úgy kezelni, hogy ezeket az adóbevételeket arra fordítják a dánok, hogy maga a technológia fejlettebb legyen, és ezáltal kevesebb károsanyag kibocsátással járjon, hogyha lehet ezt erre fordítani, mert bennem azért ez felvet kérdést, hogy a repülőgép gyártóhoz be tud-e menni ez a bevétel. Az egy elvi kérdés, hogy valószínűleg ezt nem Dániában kéne visszaforgatni, mert Dániában már egyébként is sokkal jobbak az állapotok, hanem olyan országból kéne visszaforgatni, ahol meg sokat is érne ez a pénz, de hogy akkor ezt meg EU szinten kellene beszedni, és EU szinten kellene visszaadni. Az új Tehát, hogy ez így önmagában, hogy Dániában még tisztábbak lesznek, ez mondjuk Magyarországon a környezetvédelmen nem segít. Egy érdekes aspektus ennek, hogy ugyanannyit fizet
az is, aki egy low-cost airline-nal utazik, az is 3700, aki visz egy hátizsákot és a saját magát, és nem fogyaszt semmit a repülőn, meg az is 3700 forintot fizet, aki first class, tehát business class-en utazik, kis kendőt kap, amivel megtörölgeti a kis kezét, amikor felszállt, felhozzá. Arra, hogy ez demagóg. De fordítsuk le széndioxid kibocsátásra. Tehát, hogy az, aki egy hátizsákkal utazik, és saját magát viszi, vagy az, aki first class megy, akit ellátnak, akinek cipelik a két nagy bőröngyét, és a mindenféle kiegészítő cuccot, az sokkal nagyobb széndioxid kibocsátást jelent. Hát a legfeljebb azért, mert hogy mit tudom én, azt mondjuk, hogy a turista osztályon a 10 négyzetméterre jut 9 hely, a business class-on meg 3. Igen, akkor ebből a szempontból de egyébként meg nem, mert hogy ugyanúgy utas, és a gép szennyezi a környezetet, és nem maga az utas. Jó, hát egyelőre Dániában ez még konzultáció alatt áll, nyilván be fogunk számolni róla, hogy végül aztán bevezetik, vagy sem, mint ahogy egy másik lehetséges adóról is már többször beszélgettünk, és újra felüti a fejét, legalább hírként a szupergazdagok vagyonadója. Hát most éppen a São Paulo-i G20 csúcson Gabriel Zucman francia közgazdász, hát most jól mondtam ki, elnézést tőle, hogyha rosszul mondtam ki, de francia közgazdász vetette fel annak az ötletét, hogy a világ 3000 leggazdagabb embere 2%-os vagyonadót fizessen a teljes vagyonára. A közgazdász szerint ennek az adónak a bevezetése csak időkérdése, mert a logika kikezdhetetlen az. Ez az utolsó hírunk ma? Nem, ez a még utána jön a te appos gépjármű adófizetése. Ja, jó van, oké, tehát, de ez már majdnem a bulvár része. Tehát, hogy én szerintem ez a kommunista idealizmus, tehát, hogy adóztassuk meg a gazdagokat, és akkor minden jóra fog fordulni. Teli van ellentmondással ez a dolog, amiről most akkor így beszélgethetünk is. Tehát először is miért pont a 3000-et? A 3001, aki egyébként már nem annyira szuper gazdag, azt nem adóztatjuk meg, és akkor ki fogja ezt a listát megcsinálni. Ezek a gazdag listák, ezek, hogy ki gazdag, meg ki nem gazdag, ezek megint csak tök szubjektív dolgok, bizonyos módszertanon alapulnak, valahol a részvényárfolyamok alapján indulnak ki, valahol ilyen ingatlan árbecslésekből, valahol eltérő árfolyamok, tehát hogy simán lehet az, hogy a dzsungelben lapuló kolumbiai drogbáró egyébként messze ott lenne a szupergazdagok listáján, de hát ő ugye nem túl transzparens, és ugye nem mutatja ki a vagyonát, tehát ugye ezek abba az irányba hatnak az ilyen típusú adók, hogy nem lesznek a gazdagok transzparensek, miközben egyébként meg egy adórendszer akkor tud jól működni, hogyha mindenki transzparens. A harmadik, hogy tehát ez a vagyon, tehát hogy Elon Musknak szerintem tök jó a példa, hogy nemrég még úgy tudtuk, hogy 1000 milliárd dolláros vagyona van, de hát a Tesla részvények csökkenése miatt most már csak 500 vagy 400 milliárd dolláros vagyona van. Ez nem likvid. Tehát, hogy megadóztatjuk az 1000 milliárd dollár után 2%-kal 20 milliárd dollárra, akkor ő csődbe ment. Neki nincsen 20 milliárd dollár, neki úgy lesz mindig 20 milliárd dollár, hogy el kell adni a Tesla részvényt, és abból fogja tudni, akkor a cashből fogja tudni ezeket kifizetni. Tehát, hogy látjuk, amikor Twittert megvette, hogy lényegében majdnem csődbe ment a csávó. Ezek ilyen teljesen utopisztikus dolgok, hogy minthogyha ő ott kinyitja a páncélszekrényt, és akkor kiveszi a bankókat belőle. Ezek nem likvid vagyonok, és hogyha ebből ez a 2% az brutál sok. Az sok. És akkor, ha most lement Elon Musknak a vagyona 500 milliárdra, akkor a tavalyi az ilyen carry forwardban visszaigényelheti, hogy én már befizettem tavaly az 1000 milliárd után, akkor most nekem kevesebb, akkor azt igényelhetem vissza, vagy minden évben akkor, tehát hogy szóval szerintem ez egy tök gáz elmélet, nagyon szép ideát lehet ott mögé tenni, hogy ez mennyire jó, de hogy körülbelül ez ilyen Robin Hood elmélet, hogy elveszük a gazdagoktól és vissza. Ja, és akkor még tegyük hozzá, hogy ez az Amerikában begyűjtött 2% az afrikai szegényen hogyan fog segíteni? Sehogy, mert Amerikában fog maradni. Tehát, hogy az adóbevételt azt nem fogják visszaadni. Nyilván ez megint olyan egy ilyen szuperadóhatóság vízióját veti fel szerintem, hogy akár lehet ez az OECD, akár lehet ez az ENSZ, már erről is beszélgettünk, hogy ki az, akinek ezt az adót be kéne szedni, mert hogyha a 3000 leggazdagabbat világszinten nézzük, akkor ki kell lépni az országok keretei közül. Tehát akkor ez hát nem oké, de a 3000-ből 2008 az Amerikában van. De azok nem amerikaiak ebben a kontextusban, hanem szupergazdagok. Függetlenül attól,
hogy ők amerikaiak. Okay, majd az amerikai állam le fog mondani, mert a G20 ezt nagyon tehát legalábbis a hír szerint imádták a pénzügy. Imádták. Igen. Egyébként az amerikai pénzügyminiszter is. Persze, hát tök sok pénze lesz, de azból ő nem ad a családi szegényeknek. Tehát azt mondod, hogy itt nem az a terv, tehát hogy te úgy látod ezt, hogy ők ezt azért tetszett nekik nagyon, mert nem azért tetszett nekik, mert hogy ez majd a társadalmi egyenlőtlenségek felszámolásában fog segíteni, hanem a francia költségvetést fogja kozmetikázni, meg az amerikai költségvetést. Még ideig sem mennék, szerintem ez azért tetszett, mert tudják, hogy úgyse lesz ebből semmi. De lehet azt mondani. De lehet azt mondani, hogy mi foglalkozunk ezzel a problémával. Egyébként szerintem a szomorú része ennek az egésznek, és általában ezeknek az ötleteknek a szomorú része az, hogy ezt valaki bedobja. Itt most az EU Tax Observatory független kutatóintézet igazgatója dobja ezt be, és aztán tovább olvasod, és így lefő az agyad attól, hogy mekkora baromság az egész, mármint, hogy szakmailag. Azt mondja, hogy meg akarom adóztatni a 3000 leggazdagabb magánszemélyt, és aztán elkezdő arról beszélni, hogy a globális minimumadó rendszerét kellene ezzel követni, és hogy egyébként a bankok is megadják az adatokat, de egyébként meg kéne emelni a társasági adót. Igen. Akkor miről beszélsz? Tehát, hogy úristen. Tehát, hogy ezért komolytalanok ezek, tehát még ha a probléma fontos is, amivel foglalkozik, ez vicc. Akkor most már csak egy kérdésem van, hogyha ez komolytalan. Akkor hogy juthatott el odáig ez a francia közgazdász, hogy a G20 São Paulo-i csúcsán ő felszólal? De nekem is lehetnek rossz ötleteim, de engem nem fognak odaengedni. Nincsen listánk arról egyébként, hogy kik szoktak felszólalni a G20 csúcsokon, tehát hogy lehet, hogy minden G20 csúcsra jut egy jobbos, egy közepes, meg egy balos közgazdász, akik így elmondják. Mindenkinek legyen mit támogatni, és mindenkinek legyen... Csak hogy ezt mondja, a sajtót kicsit jobban felkapta. Igen, tehát, hogy ezek fontos problémák, amikről beszél. A globális minimumadó is egy fontos problémára egy fontos válasz, csak éppen nem sikerült még bevezetni. Tehát, hogy azt nem mondhatjuk, hogy globális szinten teljesen be lett vezetve a globális minimumadó, mert szerintem 60 országnál többnél valószínűleg nem vezette be több. Tehát, hogy és a US és a China az például pont nem. Hát igen, hogy így, és még nem kezdtük el beszedni, meg nem tudunk még a hatékonyságáról beszélni. Így van, semmit nem tudunk még róla. De már 15. De már elég a 10, most már legyen 20. Egyébként onnan indultunk, nem 20-ról indult, vagy 25-ről indult, és az lett lealkudva. 15-re, ami most 12-re le lett alkudva, aztán valahogy jött 15. Jó, hát próbáljunk egy jó hírrel. Nem tudom, majd mindjárt kiderül, Karesz elmondott, hogy ez jó hír vagy sem, hogy elindult a NAV applikációjában a gépjárműadó fizetés. Erre már van lehetőség, és olyan ember is ül a körénkben, aki ezt kipróbálta. Hát először is mindenkinek javaslom, hogy töltse le a NAV applikációt, mert szerintem tök jó. Kapott egy 1-es vagy 1,2-es értékelést az App Store-ban, és így szerintem ez méltatlan, mert hogy tök jó. Igazságot a NAV-nak. Milyen néven fut? NAV mobil. NAV mobil. NAV mobil. NAV kötőjel mobil. És hogy ott van az adó folyószámlád, ott van, meg tudod nézni, hogy éppen van-e tartozás. Most már 3,6 van. Akkor már az összes alkalmazott fel lett szólítva, hogy... És akkor megnéztem, és akkor jött, hogy gépjárműadót kell fizetnem, és ott van, hogy ott az alkalmazás, én már is felejtettem, hogy azt letöltöttem, akkor letöltöm, befejeztem itt a regisztrációt, megjelent minden adat, ráklikkeltem, hogy akkor gépjárműadó befizetés, és kártyával be lehet fizetni. Szóval eddig a szuper jó része, mert ez nekem tényleg egy ilyen felhasználó élmény volt, és mennyire jó, hogy ilyen egyszerű az adófizetés. Ami nem tetszett, hogy Simple fiókot lehet használni. Mégis mondjuk azt, hogy annál jobb, hogy csak így meg kell mindig adni a kártyaadatokat, és akkor ezért, de hogy ezen viszont én így kicsit így kiakadtam, hogy miért a Simple, vagy miért csak a Simple. Mert önmagában a Simple-en nincsen bajom, mert szerintem egy tök jó platform, meg csak hogy miért csak ők. Tehát, hogy van más csomó olyan fizetési mód, amit egyébként föl lehet használni, föl lehet ajánlani, tehát, hogy nem ez az egyedüli, tehát, hogy nekem ez volt egy ilyen kicsit furcsa dolog, hogy hát akkor ezt is Simple, mert hogy én most egy biztosító vagyok, és megállapodok a Simple-lel, és akkor azt mondom, hogy hát az én ügyfeleim azok most vagy megadják a kártyaszámait, vagy én megversenyeztettem ezt, és akkor a Simple volt a legjobb. Nekem ez így jó dolog, de hogy egy állami költségvetési szerv
esetében szerintem ez elég visszás. Tehát, mert hogy ez egyébként egy burkolt reklám egy platformnak. Kár, hogy a mai felvétel nem videóval készül, mert szerintem Gyuri közben már itt letöltötte az appot, már be is fizette a gépjárműadót, gyakorlatilag tesztelhettük volna, hogy ez hány másodperc függvénye egyébként, tényleg hány másodperc függvénye ez? Nekem nagyon gyorsan ment. Hát én nagyon praktikus tanácsot tudok adni, hogy például emlékezzen az ember az ügyfélkapu jelszavára, az egész sokat tud segíteni. Nem árt, igen. De hogy az app működik egyébként, szerintem ez mindenképpen jó hír, hogy ebben a tekintetben is nagyon up-to-date az adóhatóság. Már a múltkor beszélgettünk róla, hogy ezt most már egy összegbe kell fizetni, április 15-ig kell fizetni, aztán lehet, hogy a későbbiekben még bővülni fognak a lehetőségek. Lehet, hogy most csak egy, a Simple, és lehet, hogy későbbiekben még több is lesz, de hát nem az én dolgom, hogy megvédjem az adóhatóságot, úgyhogy ehhez nagyjából ennyit tudok hozzáfűzni. Gyuri, közben már letöltötted? Ez is lehet, hogy a felhasználó nevem se jó. Jó, kedves hallgatók, arra nincs időnk, hogy megvárjuk, amíg a Gyuri ezt végig kattogja, de a következő adásban biztos, hogy be fogunk róla számolni, a mai azonban itt véget ért. Már csak 2 próbálkozás. Mindenki szurkoljon Gyurinak, hogy sikerüljön neki eltalálni a jelszót, következő alkalommal pedig ki is derül, hogy sikerült-e. Addig is vigyázzatok magatokra. Sziasztok! Sziasztok! A Nyugtával Dicsért a Napot podcast adását hallottad. Az elhangzott kijelentések és vélemények a műsorvezetők és vendégeik magánvéleményét tükrözik. A műsornak nem célja az adótanácsadás, és nem is minősül annak.